az Internet Hungary főtámogatója és szakmai partnere a Vodafone. Nagyon távoli helyszínekkel is. Tehát, hogy egyszer igazából bármelyik országból, városból bejelentkezhetünk, valaki ezt már unja is. Igen, most pedig megérkezett, úgy látom, hogy jöttél. Szia! Szia, Károly, hallasz minket? Süt még a nap? Igen, hallok titeket. Sziasztok! Szia! Hát akkor lepj meg minket gyorsan egy prezentációval, mert rég vártunk téged. Rendben, köszönöm szépen. Igen, így van. A digitális transformáció üzletformáló erejéről szeretnék nektek mutatni egy esettanulmányt. Ha megengeditek, akkor meg is osztanám a képernyőmet. És hogyha látjátok a szlájdokat, akkor bele is vághatunk. Rendben. Az én tapasztalatom szerint a digitális transformációnak három fő eleme van. Az egyik a digitális ügyfélkiszolgálás új szintre emelése. A másik a digitális képességek kiterjesztése az offline csatornákra, a harmadik pedig a háttérfolyamatok automatizálása. Ma a másodikról, a digitális képességek kiterjesztéséről hoztam nektek egy esettanulmányt, egy olyan projektet, amiben sikerült 17%-os értékesítés növelést szállítanunk, azzal, hogy egy ilyen irányú megoldást valósítottunk meg. Egy olyan telekom vállalattal dolgoztunk együtt, amelynek a weboldalán nagyon sok látogató jelent meg rendszeresen, mégis valahogy az online értékesítés relatíve alacsony. Az értékesítők az üzletekben, illetve a call centerben leginkább arra fókuszáltak, hogy ha lehet, akkor ott helyben, abban az adott beszélgetésben értékesítsenek valamit az ügyfélnek, hiszen akkor kaptak érte jutalékot. Ha kellett, akkor még a háttérrendszerekkel, amiből nagyon sok és nagyon komplexek voltak, a rendelkezésükre bocsátva, még ezekkel is megküzdöttek annak érdekében, hogy ezt az értékesítést megvalósítsák. Emellett persze az is igaz volt, ami azért elég általános, hogy az IT költségvetés elég limitált volt, tehát nem gondolkodhattunk hatalmas fejlesztésekben. Amikor azon gondolkodtunk, hogy oké, de hogyan lehetne ezekre megoldást szállítani, akkor előkerült egy régi ötlet. Mi van akkor, hogyha az üzletekben és a call centerben is a weboldalt használjuk arra, hogy az ügyintézők értékesítsenek, vagy kiszolgálják az ügyfeleket. Tehát gyakorlatilag a weboldal, mint egy háttérrendszer, mint egy back-office rendszer működne. Nyilván rengeteg kérdés felmerült a csapatban ezzel kapcsolatban. Működne ez egyáltalán? Megoldaná valójában a problémákat? És egyáltalán milyen egyéb előnyöket tudna a vállalat számára nyújtani? Arra jutottunk, hogy kipróbáljuk és megnézzük. 4 hét alatt implementáltunk egy ilyen megoldást a meglévő IT rendszerektől függetlenül, és megnéztük az eredményeket. Gyakorlatilag annyit csináltunk, hogy a weboldalba elhelyeztünk, vagy a weboldalhoz telepítettünk egy úgynevezett marketing automatizációs szoftver. Ez gyakorlatilag úgy történik, hogy néhány kódot be kell illeszteni a weboldalba, és azután ez a szoftver képes a látogatók tevékenységét rögzíteni és nyomon követni. Esetünkben ez kiterjedt az értékesítőkre, illetve a weboldalt használó ügyfelekre is. Ezután mindössze annyit csináltunk, hogy megmutattuk a rendszer működését az értékesítőknek, és megkértük őket, hogy használják ezt az üzletekben, illetve a call centerben az értékesítési folyamat során. Ahogy láthatjuk, itt éppen válogatunk a készülékek között, és aztán majd megtekintjük a kapcsolódó ajánlatokat. Természetesen az ügyféllel történő beszélgetés során továbbra is az értékesítés került fókuszba, és az értékesítők azon dolgoztak, hogy ott helyben az adott interakcióban valamilyen terméket sikerüljön értékesíteni az ügyfélnek. Ha esetleg ez nem sikerült, akkor ez a rendszer arra is lehetőséget biztosított, hogy az értékesítők egy linket tudjanak küldeni az ügyfélnek, e-mailben vagy SMS-ben, amelyiket preferálta, és ezt követően, ha az ügyfél megvásárolta ezt a terméket, akkor az értékesítő úgynevezett standard webes partner jutalékot kapott, amit jellemzően blogok, illetve más online felületek esetén az általuk generált értékesítés kapcsán szoktunk alkalmazni. Ez a megoldás, ahogy már említettem is, 17%-os vállalati szintű addicionális értékesítés növekedést szállított,
Ennek a nagy része online realizálódott, tehát gyakorlatilag az ügyfelek az értékesítővel történt beszélgetés után otthon online fejezték be a tranzakciót, de kismértékben a call centerben, illetve az üzletekben is sikerült növelnünk az értékesítések számát. De nem ez volt az egyetlen fontos eredménye ennek a projektnek. Nagyon sokat tanultunk a megoldásról, és arról, hogy milyen előnyöket hoz ez a vállalat számára. A legkézenfekvőbb az, hogy valójában egy rendszert kell fejleszteni, hiszen a weboldal az, ami minden csatornában támogatja az értékesítők munkáját. Így más rendszerek feleslegessé válnak, illetve vannak olyan rendszerek, aminek a fejlesztése egyszerűbb lesz, hiszen csak nagyon ritkán, nagyon komplex esetekben kell azt használni. Ugyanakkor az is igaz, hogy a weboldalba extra funkciókat kell elhelyeznünk azért, hogy teljes mértékben ki tudják szolgálni az értékesítők igényeit, illetve támogatni tudják az ő munkájukat. Ők azért ugye nagyon sokféle területen és nagyon sokféle témában segítenek az ügyfeleknek, és egyértelműen javítani kell az oldal sebességén, illetve megbízhatóságán. Emellett azt is láttuk, hogy az értékesítőknek kevesebb tréningre van szükségük, hiszen maga az eszköz egyszerűbben és gyorsabban használható. Az üzletekben egy extra kijelzőt is elhelyeztünk, melyet az ügyfelek felé fordítottunk. Ennek köszönhetően sokkal nyitottabbá vált a kommunikáció, az értékesítő jobban el tudta magyarázni akár még a bonyolultabb konstrukciókat is, és ezáltal az értékesítés, az úgynevezett konzultatív sales egy komoly támogató eszközt kapott. Összességében elmondható, hogy a megoldásnak köszönhetően valódi kollaboráció, valódi együttműködés alakult ki a csatornák között. Az online szívesen terelt ügyfeleket az offline felé, hiszen ez a forgalom megfelelően követhető, és így attribútálhatóvá vált. Az értékesítők pedig nyilván szívesen küldözgettek linkeket az ügyfeleknek az extra jutalék reményében. Mindezt pedig úgy tettük, hogy a meglévő jutalékrendszerhez egyáltalán nem nyúltunk hozzá, ennyi időbe ez bele sem fért volna. Ezen kívül egy érdekes tapasztalat volt még a projektben, hogy az adatvezérelt megoldások is jelentősen feljavulhatnak ennek köszönhetően. Egyrészt azért, mert marketing automatizációs szoftver magában hordoz egy részletes ügyfélanalitikát, ami így minden csatornára kiterjed. Ha az üzletben, ha a call centerben beszél velünk az ügyfél, akkor is pontosan látjuk, még akár azt is, hogy milyen termékekről, milyen szolgáltatásokról beszélgettek az értékesítővel, még akkor is, ha végén nem vásárolt, vagy adott esetben egy teljesen más terméket vásárolt meg a végén. Gyakorlatilag a teljes lead management tevékenység automatizálásra kerül, és a megnövekedett adatmennyiség és az adatminőség javulása miatt az olyan eszközök, mint a digitális marketing vagy a termékajánlások exponenciálisan jobbá válnak. Végül, de nem utolsó sorban az ügyfelek is egy radikálisan más, egy alapvetően más élményt kapnak. Az értékesítők sokkal több figyelmet tudnak fordítani. Az ügyfelekre kevésbé kell egyfolytában a kijelzőt nézni és keresni a rendszerekben, hogy hogyan tud segíteni az ügyfelnek. És ha az ügyfelünk csatornát vált, tehát bemegy az üzletbe és aztán felhív minket, akkor gyakorlatilag ugyanúgy tudjuk folytatni a beszélgetést, ahonnan abba hagytuk, pontosan látjuk, mi történt korábban. A digitális transformációnak azt gondolom, hogy több eleme van, és ebből az egyik nagyon fontos, és sokszor nem megfelelő hangsúlyt kapó része az, amikor a digitális képességeket kiterjesztjük az offline csatornára. Azt gondolom, hogy a prezentációban látható volt, hogy ezt az ott esetben lehet csinálni egyszerűen és hatékonyan is. Akár 4 héten belül indulhat az első pillanat. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha bármilyen kérdésetek lenne, keressetek nyugodtan. Az Internet Hungary fő támogatója és szakmai partnere a Vodafone.